cocaína. Akkor sziasztok! Na, sziasztok! Talán medicét, és ez a Flash. 30 másodpercetek maradt. Jelenleg egy kicsi magadunk elég fogunk játszani. Jimmy az megkötéssel. És az első videóban ezekről beszélni is fogok. Sziasztok! Ebbi ne trollkodj. Oké, akkor sziasztok! Ja, és a chatbe írtam másik, hogy császtok. Jó, mindjárt jön. Ja. Elhúztam kicsit a grafikát. Elagol. No lag. De beszéljél. Beszélek? Mit beszél? Ja, Lacika, de Lacika írta, hogy háttérzaj van nála. Ott írtam, hogy Pill háttérzaj. Én vagyok a support. És ötös vagyok már Pitával. Igazából én Kongol 2-es. Mi? És most egy karriába játszok azért, mert A szimmetria unalmas. és a Lol. legtöbb gameplayt, amit fogok csinálni, a Win Slash-ről fogom. 2. És nagyjából hasonlóan. Gyere. Egy Morgan ellen fogok játszani. Vayne mid, még olyan se láttam, amióta lelolozok, mondjuk nem rég. Visszajöttem. Oh, Na, köszönöm. akkor most köszönj be! Sziasztok! Pici gyerekek! Nem Te is mondtam ki semmit. vagy. Ja, no troll. Már megint Mivel egy lehetne kapcsolat. ezt feldobni? Ágy. És beflash-em. Jaj, fizessel, Morgana? Aha. No flash Morgana. Nem tudok rá. 130-as volt az idő. Az igen. És mit vettél? Egy olyan dolgot? Itt van Mosolyogj, Lol. Hát mondjuk, mint Brofeszkónak az 1800 AD Jinnel. Én meg nem tudok bemenni. No flash, első no heal. Jó. Oké, akkor nem megyek rá, az torony alatban vannak. Gyere kicsit, jó. Gyere ide be a bokorba, hogy kicsit jöjjenek ki. Aztán majd rátámadunk. Ezt ízünk meg őket. egy dal. Nem valószínű, hogy egy olyan pro-gameplay lesz, mivel a haverjaim is meg kicsit kell össze engem most. És Nem igaz, csak én vagyok kicsi szintű. 19-es, az nem elég? volt kettő, az a semmi. Jó van. Hogy több gameplay is folytatódik az év folyamán felrakni. Komod. Esetleg, hogyha felnézed, akkor Diamond-ot is ki lehet. Diamond! Dududududum. Táncolj a kedvemért. Szegény Morganát úgy ki kéne csalogatni. Azt megölni. Ó, itt az es. Ó, double kill. Ja, nem az, hogy ilyen, ó, itt az es, most kicsit veszélybe vagyunk. Nem, ó, itt az es. Legalább double-ezni lehet. Megillettél. Ah, jó. Benyomok egy heal potit. Lo. Szegény Kandor. És a háttérzajai. Folytatom, amíg meg nem állítanak. Egyből fel is fogom írni a YouTube-ra. Aha, úgyhogy nem kell sokat várjatok, amíg meg tudjátok nézni. Ugye meló HP-d van. Szívd magadba ezt az atmoszférát. Nézd meg, hogy be lehetne adni a double-t! Hájuk vagyunk? Nem, az. Este nincsen flash-es hívén. Ja, amúgy. Most fognak igazán élni. Amíg meg nem Tankolom. halnak. Meg mindjárt van poison, csak hogy picit tankolom a tornyot. Ha, ugye.
hozzá 2 milliót. A tehetségem minden tettemet igazolja. Nuptura. Most a Morgana ment vissza, úgyhogy azt amúgy a botlane szerintem nyerni fogjuk, mert LOL. Kezdődjön a háború! Szép Laci. De most nem hiszem. A tudod nem van nekem most gyermekekből van még a lángérvény esményből, letöltöttem átfőt. És most elmerek, nagyon tetszik. Tetszik. Megtámadjuk hátból? Nem, mit a Morgana. Itt a morg. Élvezem ezt a képességet, amelyikkel így pattog át róla a lövedék. Jaja, kata. Pattogós. Én megyek Ugye, vissza. menjél. Ugye. Ja. Ja. Meg is vettem, amit Közben itt... Most Csak visszaoldalak. a feladat számít. Morgan nem a hatos, ez igen, azt jól viszi. Közben én kijelzem, hogy ötös vagyok. Figyeljetek, lehet, hogy további videóban lesz még webkamera is, esetleg, hogyha kértek. Webcam. Nem? Nem tudok élni a művészet öröme nélkül. Az 2 napban egy videó fog. Figyelj! Az a sebzése annak a Morganának. Ezt a videót még be is, ebben a videóban még be is kell vágni a videót, Ja. és aztán fogom felrakni. Intro forever. Hol? Csak Figyelj! nehogy belőle. Hú. Jó, hogy felrobban a csapdán, másképp te hoztad volna el. Ja, úgy mert rákúztam. És pont kérdeztem újra. Rossz a farma. Mennyi farmolna? Az nem elég! Legalább 70 kellene legyen, 60. Az igen. 60 az a minimum. Aki akarok tudni Tati. Mit keres itt a Kendall? Most ilyen. Szégyeld mag. Lacika még... Szabad egy táncra. Hogyha hátértek, akkor gyere vissza. Hogyha Ja. van, akkor kérlek, tartozik, hogy jó van, mindegy, akkor. La. Következő videóban beszélni is fogsz. Jaj. Ugye? Varázslat, immunitás. Az igen. Csak a lövés Mindjárt előtti ultizok, csak pillanat valahogy jöjjenek a szögbe. Jó? Mit csinálsz? Ugye egyet belesülöztem. Gyere, mindjárt ultizok. Első, mindenféle Na, visszajöttem. No, hát oké. jöttem. Remélem, hogy ideig. Köszönjük be még egyszer, de elfelejtették a hangot. Jó. Siástok. Júj, Matyi, én meghalok. Úgy érted, nem? Egyszer kivégeztek egy másik. a végső jelenet. Az utolsó kritet fogadni, úgyhogy kinyírja. Ó, LOL. Szép. Hol hiányzik a drámaiság. hát jól teljesítesz. Szedjed! És ha még egy ütés kellett volna a végbe, azt kinyírtam volna. Egy ütés kellett volna. Visszamegyek egy picit, oké? AP addig. AP tankra megyek. Nem full tank, hanem AP. Elhozom a tornyot. A Nocturne érte szedi a Segítsek egy kicsit. csersákot. Ezt leszedem. Mióta van teamoljuk? Közben minionokat kicsit írtsuk. Jön a vénz. No SS. Mindről. Megdöglik. Szép. Engem szedett torna. Ilyen eyesight. Nem is baj, hogy nem eszeszeltek. Ja, Annál jobb. legalább ingyen kill. Nem megyek. Nincsen manám sem. HP. Meg az Infinity Edge. Jó, az igen. Hát a két items kell. Ez Én nem. Csinálom, amit tudok. Nem baj. Ez fail. a Nocturne. 2-0 gyerekség, meg 1-2.
Mondjuk egy is se kill, kettő kivégzés. 70 De miért végeztetted ki magadat? Hát először, itt a vén túljöttél, még egy ütés kellett volna, és azelőtt kinyírtak a golemek. 40 másodperces Ingyenc sniper. közönséget szolgálok. Snipe. Nekem 50 másodperc ultimig. 97 van. Mióta van gameplaykünk? Nem is láttam. De várja, tényleg az gold keretet, gyerek. Ja. 101 formula van, az De igaz. én nem Miért Morgana. van 105? A Gangplanknek. Dobon gameplay-te olyan, hogy lesz. Mindenki megfizet. Vár a közönség. Nekem ma... 10 másodperces sniper. Próbálják őket visszaultizni. Hát, ez a... De nekem még nincsen ultim. Vagy lassan mondtad? Hát is megyek. Érte, engem a Morgana E volt, basszus, kiszedte. A bemutató Ultiztam és a Morgana E megvédte. Ilyen nincs. Az hülye Morgana E. Ilyen nincs, értem, én be is flasheltem. Hülye Morgana. Az első ultimon. Egy meleg pisztoly. Maga a boldogság. Nincsen. Golem. Ami ezt a részt majd ki fogod vágni. Nem hiszem. Belódok azért. Jaj, plusz munka. Mennyi FPS ez van, Matyi? Nekem most 60. Az elég. De úgyhogy videózik és levett a grafikát. De épp az. Ja, úgyhogy úgyis a stabil 60 Nekem FPS. 68, 72, és hogy nem is, nem ide. Fájtóban is meg lesz ez a 60. Ugye? De akkor És ez fut. nice. Hogy nem kaptál Matyit? What? Yep. Pedig elkaptam Matyit. Ugye, mert nincsen ultim. Jól ez a DMG. Gyere hátra, mert nincsen AP-m. Az Szép! szép kombókat adok. Ha. Ez a második alkalom, hogy ezzel Nekem az első rág ászolódok. lehet, hogy 2 milliót is kap, hogy ez Azért még nem gítottam nagyon sokat. Szinte hogy megöljem. Annyit sebzel, hogy... Én dupla vémet fullozom emberem Az érdekel. ügyfeleim. Kell nekem az, hogy rászekök. is katarzist A hordómat ráütöm a fejére, hogy bestannolódik. Hát ne azt csinálja, Gragas. Dupla vé. Megfogom a hordót, megiszok egy kicsit, BOOM! És fejbe ütöm. Hordó a fejre. Azt kell legyen a dupla vé neve. Az a sű... nem elég. Szor! Kell barát, az a neve, de azt kéne hordó a fejre, azt kéne legyen a neve. Én meg random... Macsi meghalta. Nem érek oda. Ja, nem értem oda. legalább Morgana hozta el. Jaj, nem anoktól. Jövök. Állj meg, ide jön a Morgana? Nem, de ide jön, ide jön. Jövök, Leci. Mi a statja van az ADC-nek 7-2, hát úgy mondjuk nem olyan rossz stat. Ahhoz képest, hogy az S-nek 1-2. Jövök, Leci. Bye. Átszoktam a belemmel a falon. Ebből Ussál, az Laci. előadásból Amit hiányzik úgy a elrontottam a stétusz. kombómat. Mi az a sebzés? What does sebzés? What does sebzés? Egy társadat. Az Igen. igen. Elveszítessük, mert Matyi hozza a meccset sén. De Bifire? Most beszannoltak duplán. Én futni se tudtam, flashem Csak az se volt. előadás alatt tudom a legjobb formámat Oh hozni. my god, oh my god. Iszok egy pohár bort, az cső. Ja. Iszok egy hordó bort, az megvan oldva a dolog. Hely, itt szedjek le? Mi? Nem tudom, de ez az enyém. Készülj a fináléra. Sokat elérsz vele? Ló, szinte leszetted, ahogy Mindenki hívják állászat ott. visel. A Ingyen megadom Morganát. a sajátomat. Tankoljam? Nem. És ilyen bemondja Malfit. Aha. Mondom, szinte leszetted a... Aha. Ezt ki nem szarja le? Mert itt van a Nocturne, akiket... Jövök, úgy. Csak egy bort, és kap kb. Nem tudom, miért estem oda. Nem tudok húzni. Volt. Jövök, and I'm ulti. A művészetnek nem kell, Megéri, hogy hogy kiultizom a értelme legyen. Nocturne-t. Nocturne-t.
Nocturne. A művészet. Azon itt van Tourette. Hozzuk ki a tudatot. Hát te kéne szerintem, vagy a lövész. Ja, Hát nem jó. Hát én se. én vagyok. Amúgy tank vagyok én is. Na, úgyhogy Mi az összes ember? Rám jön! Tanulva! Penta, hol építsek el? Penta! Azaz! Oké, az első Nice! Mi flasheltem is bele. Good job! És Pidire van véve, lol. Na! Pont jó, Ezt is hogy miattam elkezdtem. adtad be, és Debi miatt Ja, is. OP vagy te. Az ultim! Az ultim! Az De ultim! de jött az én ultim is. Gyertek Dragon, help! Minden elem a hely. Ez volt szép! Penta! És másodjára játszott Jean-nel. Lol. Szép. Ez lol, nagyon. Először kívül a kvadráton. Azóta kellett az Malfit ulti. Ja, Hát az enyém is amúgy. És az jött a gép. csaldod a csapdákhoz. Még ebbe is csaldod bele. Nem mozdul meg onnan. Pusztam ragom. Ja. Igazi szépség. És valaki tudok vasatolni az ultimmal? Ötöm, hogy 4 lövedékkel. Ja. Hát attól függ. Nem tudsz, szerintem. Ott sebzed a Noctunt. A szenvedélyem rabja vagyok. Még kell No, egy kis ez reál, úgyhogy mindig random nyomják. Wait me ADC. Wait mi a DC? Nem már a DC, mi a DC? Igen, helyesen volt. Azt mondtam, hogy wait me! Igen, az. Azaz, hogy várj meg engem. Igen, és kimondott Ah. valamit. Bosszantó, ha mindig megzavarja De a legyük művész majd. munka közben. Alig várom ilyen urkot, zsinnel. Jaj, ott mennyi pentát fogsz adni? Malfital. Közvetlenül azelőtt jön el. Gin és Malfi. Amúgy ma tudok semmit lehugat, csak kihugat. Jó, de amúgy az volt keményít, hogy beújt, Debi, jön a Gangplank út, és jön az így. Nem, nincsen ultim. Megválasztom a Debit. Megértem voltam. Nem érte meg. Hát a pentázott. Hú, az igen. Flash. Bejött a flashem, azt el is használtam. Aztán az eszencia markalós. Kár volt feláldozni magam. Meg van a 400 AD. Gangplank Ez ilyen már Gangplank pentakill. Hát nem épp, hát majdnem. Debi, az az ulti most muszáj volt. Nem igaz. Még egy kicsi kellett volna a mi a neve? Nem, Nézd a doktor nem Ja. ide. Robert, Egy költő szavai sem érnek fel a tudod nekik, művészetemnek. hogy mire... ja, értem. De Robert, kwe! Legalább az jó OP. Van 85 AP, nem most, ha AP runás AP mesterséget hoztam volna, több lenne. De én nem. Én nem írt Skype-on. Mindenki most random multiba. Ó, fenn van Turcsi Skype-on, add hozzá, Matyi, vagy nem. Ebbe a videóba. Művészethez kegyetlenség is kell. Basz le. Hozzáadjam Skype-on? Aha, rám írt, hogy Skype. Jó, mondjuk el. Turcsi, Még nem vette fel. ha van hát Úgy lerakta, amúgy hívjad még. Mi leszel? Nem hívom, hagyjad. És Lassi lemutolta magát, Jó, hát. ha hát ezzel van lehetne egy második pentát is? Nem tudom, igazából nincsen ultim. Várd meg az ultimat. Egyszerű a képlet. Én lövök, ők táncolnak. 40 másodperc. Addig leszedjük neked az enemy redjét. Kell neked a red? Ha ott lenne? Ja nem, már leszedte el. Nem tűröm ezt a csúfságot. Második game az vitt közben. Jaj. Mindenki megfizet. De ez a legjobb videó, ami lehetett volna. Elsőnek, hogy beszélsz. Wow! Leszedlek. Éppen, hogy csak meghaltál. Nem mind befögjél. Te grágász. Mó. Ugye grágász. Megvárjuk Jint, és utána ultizok. Vagy Kent, ha killet. Az már pentá nem lesz. Ja. És pont engem kap fel a Morgana. Nem igaz. Nice, szép lesz. Tudom, köszönöm. Nem putizok oda be. Inkább Még nem tudom, minek multiztam, most miért nem? Akkor szép átadod a tízüket.
Debi, várjál meg is pentázok egyet. Azt mondják, őrült vagy. Hát ott már nem Csajnak, tudom. csajnak, Minden csajnak, művész csajnak. őrült. De négyen vannak Nem amúgy. baj, mindjárt az ultim range-be vannak. Quadra. Gyere Á, már! de az ulti, de nem érnél semmit. Felultizzam őket? Idővel Egyet a sikerült világ elkapni. is megérti a realitásomat. Csak itt meghalsz. Most meghalsz. Na már 7-4 nyomtunk. Egybe lefedez téged. Nem látok semmit. Oh, double knife. Ó, Ott a quadra. Nem áll! Morgán. Ne! Mennyivel élték túl? nem semmivel, ha én odaérek. Nem érsz már oda. Szuper. Köszönöm a bíztatást. De önbizalom forever. Mondd azt, rakjam be a webcamot is. Bum. Beleszoktam belemel a bokorba. I'm so beles. Mondd az első van 4-2-10-ben. Olyan noob volt. 4-2. Fut! Nézem. Dól, az igen visszahozta magát. Hacker. Az hacker. Na, lássam, vegyek egy dipotit. Nem vehetek semmit. Elkészítem a koreográfiát. Mamma mia. Sziasztok. Mennyi a dédon? 500. Nem, 408. az igen. Hány item? 2. Megdöglesztette. És sikolyok. Mindkettő lesz. Lól, itt is át tudok menni. Szóval hagyjuk azt. 2 centire mellé nyomni a kulát. Mindjárt van ultim. Csak fullba hiszem a dupla véget. Kicsit jobbra. Szép. Hová érkezünk meg? De amúgy ezt lehet így Jön is, a hogy vénre, te jön a be. vénre topon. Én A Gragasnak nem azt az itemet kell venni, nem a Lich Bane-t. Hozzá egy igaz dicsőséget. Nem, de most kell az AP. Jó, megkapjam. Yep. Ide kúztam, hogyha futna, akkor besztannolnám, és belesítanám. Úgy, Debi. Nem igaz. Az a szerencsés, No de... flash-es. De én is no flash vagyok, Vele és no... megfigyeljetek kicsit. Nem igaz, te hogyan szerencsés az az egyetlen ember. Amúgy azt nem szerintem minden, hogy amúgy Graves. Ja. Figyelj, Laci. Ja, Rito. Nem Rio. Bedobtam bokot. Minden maszk mögött egy másik rejtőzik. És oda dobjál a hordót. Bedobom a hódot. Ustja, Linda. Ebi. Jövök. Lassítottam volna őket, ha elkaptam. No! Na hát jó, hát ez... Most veszem egy igaz dicsőt. Szégyen a videóban. Ja, egy Ja, pici. hát tud. Ó, nem igaz, hogy nem tudok tudni, csak el. Lol. Valószínű még hozunk egy lattós töltőre legyen szabját. Ez csak. Azaz, megöl. Menjetek Dragonra. Hát vártuk meg engem, most menjünk. Megyünk. Nem muszáj, mert hogyha belopják, az se baj. De vár, úgyis meg van holva jungle-ösük. Mogcsúdnak. Amelyek én is. Megyünk. Kezdődjön az előadás. Én elhoztam amúgy a blue-t, Macsi. Tessék? Mi? Enyém a blue, kell nekem. Ne hozzam a redet. Amikor feladatom a videót, adjak Skype-on linket. Arra adhatsz. Megnézzük, hogy milyen lett. Majd megnézzük. Az intro... Megnézzük Macsi az intro- pentát. Hány percnél van a penta kb? Nem tudom, olyan 15. Gyere már Éreztük helpen, egy gémet, jungle. amit felveszem? Azt hiszem, ja. Éreztük egy gémet, amit felveszem? Amúgy most veszem az igaz dicsőséget. Jó, azt kell venni, amit legalább. Nocturne. Csak azért nem vettem, mert de nincs ez smite-om. Azért nem vettem, mert akartam venni először AP-t. Nem, gyere helpenni a Yasuónak. Jobb, Csak visszam a jobbra, botba. még balra, jó, még egy balra. Kiment az ulti. Nem! Éppen, hogy benne volt az fix a vonalon. Komolyan simán kicsit állított volna belőle. Fix a vonalon volt. A világ kegyetlen. Nem kell még Dupla V-nek miért az, hogy Phil- szürke barát? Nem értem. Nagyon nem értem. Szürke. Oh!
Tankolj, Devi. Jaj! Jó, 5 ember ráhív egyszerre. Én meg ittam a sörömet, azt ütöttem el. Mindesével. Azért, hogy ilyen messze át tudok elzinni, bum. Devinek is háttérzája van. Minek van háttérzája? Ja, de vár, most hal minket. Ja, akkor minek írok. Akkor vége Devi, van ne a adj belót, meg háttérzája. kinyírlak. Miután vége van a favágásnak, akkor jön. Én nem bántok senkit. Az előadás az, ami gyilkos. Na, nevet narancsot. Narancsot, érted? Narancs. Orrá, elhúzik! Egyél narancsot! Nem azt jól vagy lesújtjátok? Egyél narancsot! Na, nem jó. Köszönöm. Van ultim, van ultim. A Vén megmentett engem, elejezett. Kezdődjön Beszokok a nagy belemmel. Jaj, kifesed az ultim. lesz tánc, és ének, és halál. Van már 500 addig, érted? Matyi? Igen. Szia. Sőt, hogyha Vigyél. van háttérzája, hogy csak a filmben, akkor tényleg ezt rakod. Mindenki téged Két. Mert mi néztem videót, ezt akartam. Ja, figyelj, jó van. Pentázottam úgy, hogy mondják Ezek a csak bábok. Ginnem, Matyi. Meglátom Az egy a pentáz. zsíbort. És már És videó, le van videózva. Úgyhogy, Ezt a YouTube-ra. ja. Amit úgy csinálhatok a... van Lordon. Kijött az S. Második. Figyelj. Nem lopom be. Hello, hol a Timo, hol a Temo, hol a Temo. Négyszeres gyilkosság. Megint adtam egy vadót. Megölték egy társat. Figyelj, né. Itt van négy. a végszóra. Második penta, Megint megint pentáztam. Ilyen nincs. Kétszer pentázik egy meccsbe. És te is veszem is a YouTube-ra. És GG. GG VP. Nem jött volna az első ilyen kommentárra. De Speedy-éve már. És... lehet, hogy még jön. Sziasztok! És... Sziasztok!